szabály betartásával ön is segítse a fertőzés elleni védekezést. Köszönjük figyelmét! Hello, remélem jól vagytok, én Varga Csaba vagyok, budapesti streetfotós, vagyis az Instagramon VG Csaba, ott így találtok meg, és ebben a videóban arról lesz szó, hogy találtam egy új spotot, ami legalábbis nekem új. És tudom, hogy biztos ezt a képet már sokan megcsináltatok, vagy már sokan fotóztatok arra, de a lényeg az, hogy én még nem. És az van, hogy szoktam ám kapni az ívet, szóval Csaba, miért embereket fotózol, azt nem szabad, városképeket csinálsz, azon is vannak néha emberek, az se jó, autókat fotózol? Hát az unalmas. Mi van, a BKV szponzorál, hogy mindig villamosok vannak a képeiden? Nem, tehát én azt fotózom, ami szerintem jól néz ki egy képen, és hogyha ez egy tömegközlekedési jármű, és jól néz ki, akkor jöhet. Na most eddig én azt hittem, hogy az egész BKV-t már végig fotóztam. Mert hogy mi van Budapesten? Vannak villamosok, trollik, ezek jöhetnek, mert a sárga és a piros azok elég domináns színek nálam, van busz, azt mondjuk annyira nem szeretem, de ettől függetlenül még van egy csomó, van hév, van metró, és van fogaskerekű, ami nálam eddig teljesen kimaradt. Sőt, mióta fotózok, a környéken sem jártam. A napokban, amikor a netet böngésztem, találtam egy egész jónak tűnő spotot, ahol van is egy esti képötletem. Semmi más dolgunk nincsen hátra, mint hogy oda menjünk. Jó, hamar ideértem, de nem baj, mert abban sem vagyok biztos, hogy jó helyen vagyok. Na, megvan a spot. Most csak meg kell várnunk, hogy besötétedjem. Basszus, ez kézből esélytelen. Konkrétan vissza kell mennem egy állványért. Megvan az állvány, lássuk most. Ez nem volt egy egyszerű kör, de elvileg kész. Úgyhogy mehetünk haza. Közben voltam fodrásznál. A kép pedig egyáltalán nem volt olyan egyszerű, mint amilyennek én azt elsőre elképzeltem, sőt, pedig az szokott lenni, hogy a kép az sima ügy, a videóval meg megy a kínlódás. Na most ez abszolút nem így történt. És bár nem tartozik a kép nehézségei közé, de egy kellemetlen körülmény, hogy meglehetősen hideg van a hegyen, nyilván sokkal hidegebb, mint a város lentebb lévő pontjain, fúj egy jófajta szél, arról nem is beszél, hogy ez az egész valami erdőszerűben van, szóval el tudjátok képzelni. Ezt a fotót nyáron nem lehet megcsinálni, mert hogy akkor meg a fák lombjától nem látszik a parlament. Aztán sötét van, és ezt úgy kell érteni, hogy tényleg nagyon sötét. Különösen onnan, ahonnan ezt fotózni kell, ami nem maga a megálló, hanem onnan jóval följebb, ahol már nincsen járda, úgyhogy a sineken kell felmenni egy olyan 30-40 métert, viszont tényleg vak sötétben. Ha velem ellentétben az ember kapásból visz állványt, tehát nem kell érte hazamennie, akkor is azért lehetnek az állványon is még problémák. Ugyanis arra meg egy legalább 200 mm-es objektívet kell feltenni, amik általában ilyen nagy dögök. Mutatom az enyémet. Na most, hogyha ezt egy sima állványra rögzíted, még akár úgy is, hogy ezzel, tehát gyakorlatilag nem a fényképezőnél fogva, hanem az obinál fogva. Szóval, hogyha ezt oda rá rögzíted egy teljesen hétköznapi állványra, akkor meglehetősen ingatag lesz az egész.
Na most, hogyha még hozzávesszük a kép értékeit, már is érteni fogjátok, hogy mi is volt a probléma. A képet legtágabbra nyitott blendével, azaz 2,8-al csináltam jelen esetben, ISO 6400-on, 200 mm-en, 1.20-addal. Próbálkoztam 1.10-del is, de azzal tényleg totál bemozdult az egész. Hogyha amikor fotózunk a villamosra állna, akkor még nem is lenne probléma. Viszont mivel egyetlen egy sín van, tehát mindkét irányból egy darab sínen közlekednek ezek a villamosok, ezért amikor beér a megállóba, akkor el kell menjen a villamos jobbra, és kimegy a képből. Hogyha jobbra elmész te is utána, akkor meg nem látszik a parlament. Tehát amikor visszamegy a villamos a megállóból a sínre, akkor kell lefotózni, de akkor meg már értelemszerűen mozog. Na most egy ingatag nem túl stabil állványról 1.20-addal, 200 mm-rel egy mozgó villamos lefotózni, főleg úgy, hogy sokat nem is lehet vele várni, mert ahogy elkezd eltávolodni, értelemszerűen egyre kisebb lesz, és amikor már nagyon pici, akkor nem néz ki megint jól a képen. Tehát nagyjából 1 másodperc van arra, hogy ezt a képet meglőjed. Hát nem egy egyszerű feladat, és hogyha nem sikerül, akkor várni kell egy következő kört, ami amiatt, hogy egyetlen egy sín van, azt jelenti, hogy meg kell várni, amíg szembe elmegy a villamos, utána majd egyszer csak jön megint a megfelelő irányból. Nem egyszerű. Na most logikus lenne, hogy a szembejövő villamos fotózzuk le, hiszen annak a megállója meg pont benne van a képben. Azzal viszont az a probléma, hogy mivel nagyon sötét van alapból, ezért az ő frontlámpája az totál kiégeti az egész képet. Több képet csinálni meg nincsen idő, tudom, mert próbáltam, mert annyi ideig nem áll a megállóba, pedig ez lenne a megoldás, mert kb. Ilyen 3-4 képből már lehetne valami HDR-félét csinálni. Csak erre meg nincsen idő. Szóval jól ki van ez az egész találva, és valamilyen szinten azért most erre tényleg büszke vagyok, mert megkínlottam ezzel a képpel. Lehet, hogy nektek egyszerűbb dolgotok lesz, ha esetleg még nem vettem volna el a kedveteket, és szeretnétek megpróbálni, akkor tömegközlekedéssel a 60-as villamosnak az orgonás megállójánál kell leszállni, és már ott is vagytok. Ha csináltok ilyen képet, ne felejtsétek el beteggelni, és akkor láthatom én is. Ez a videó ennyi lett volna, hogyha tetszett, akkor dobjatok rá egy lájkot, ha még esetleg nem tettétek volna, akkor megköszönöm, hogyha feliratkoztok a csatornára, hiszen ezzel segítitek a munkámat, ne felejtsétek, hogy mindenképp egy másik történet, és találkozunk a következőben. Sziasztok!